Sziasztok gyerekek, én Patrik Mester vagyok, és ebben a videóban elmondok párat azokról az emberekről, akik azt mondják, hogy van mesteremcé bélyek, és ez nekik biztos, hogy sikerült. Szóval, ugye van az a kis ember, aki mondják nekünk, hogy mesteremcén B-t hackeltem. Figyelj! Itt meg is mutatja ugye a videóban, hogy hú, na figyeljétek, milyen pro vagyok, én így tudom hackelni a mesteremcé bányászélményeket. Igen. Azután, ugye megy a bányaközpontjában. Mit csinál? Amikor nem, ugye, bemaradnak végig, átírja ugye a kis drága a mesteremcé B-jének a számát. Ezután azt mondja, hogy ez az ő bányászélménye. Aztán a bemegy a rangokhoz, visszaírja ugyanazt a számot a bányászélménynél, figyelj, és akkor még a rangját is átírja, mintha figyeljétek, milyen kis csicskák vagyunk, én mindenható pluszon van. Igen. Csak hogy egy a kérdésük, hogy hackeltem, milyen programmal? Mondja. Hát tesóm csinálta ezt a programot, de nem, azt mondta, hogy nem adhatom meg senkinek. Itt kezdődik a balhé. Figyeljetek, ki ezt mondja nektek, hogy nem adja meg, az életben nem hackelt B-t, csak áttírta. Na, elmondom nektek szépen. Sosem volt mesteremcé B-hack, és nem is lesz, értitek? Ne higgyetek az ilyen hülye paranságoknak, hogy kilyen megvan, tudjátok, az a palasízé, és akkor hosszú, hogy azzal hackelt B-t. Ne higgyetek neki. Pankix az irodában megmondta, hogy nincs mesteremcé B-hack, és nem is lesz mesteremcé B-hack. Miért? Akik azzal állnak izében, hogy ők csinálnak egy oldalt, és akkor hogy szerezhetnek ingyen B-t maguknak, hogy az emberek, jó, fölmennek, meg is ott van a B, jó, hogy ez oké. Figyelem. Itt jön a csalás. De nem küldik át nekik a B-t. Nem. Amikor tudjátok, beléptek megint a bányaközpontba, ott szépen, láthatatlanul, világ leggyorsabban átírja, például, hogy 100 B-t kaptál. Nem, csak átteleportálod a szám. De egyébként rohadtul nincsen annyi B-t. És belemenni a másikba, például igen, bányászélmény, akkor egyből átváltanom az, hogy 0 B-t van. Ne higgyetek az ilyen fenomenális valóságokba. Nincsen mesteremcé B-hack. Letiltja, szerintem Pankixék is letiltják azokat a weboldalakon lévő B-hackeket. Mondom. Nem tudom. Szóval. Még egyszer mondom. Nincs mesteremcé B-hack, és sosem lesz. Ezt jegyezzétek meg. Szóval komolyan mondom, valaki mondja nektek, hogy hé, hackeltem B-t, akkor ne higgyetek neki. Nincsen mesteremcé B-hack, és nem is lesz. Nem értem, hogy egyszerűen hogy bírnák ezt mondani nektek. Nem. Aki nézi ezt a videót, azt küldje át Pankixnak, légy szíves, a csatornájára ezt a videót, vagy ha Skype ismerősök, küldje át a csatornámat, és nézze meg ezt a videót Pankix. Szerintem ő ebben egyetért, hogy nincs mesteremcé B-hack, és sosem lesz. Szóval, ilyen baromságokat ne hagyjatok már össze, gyerekek. Az ennyire egyet, ne higgyetek annak, aki azt mondja, hogy van mesteremcé B-hack.
még egyszer mondom el még. Nincs Wrestling Basic, és nem is lesz. Ennyi. Köszönöm, hogy megnéztük, és köszönöm, hogy megnéztük ezt a videót. Sziasztok!